Sziasztok! Olyan szerencsés vagyok, hogy én vagyok az egyik, aki tesztelheti a Samsung Advanced legújabb fejlesztésű mosógépét, aminek szerintem számtalan olyan funkciója van, ami segíthet egy háziasszonynak. Rengeteg olyan helyzet van, amikor bepakolunk mindent a mosógépbe, elindítjuk, és utána hirtelen rájövünk, hogy hoppá, egy-két ruhadarab még kimarad belőle. Szerencsére nekem kislányom van, aki nagyon sokat szokott segíteni nekem a házi munkák elvégzésében. Ő kifejezetten örült ennek a kis ajtónak, hiszen ő az, aki hozza utána a ruhákat és be is rakja a mosógépbe. Egy nagyon fontos tulajdonsága a gépnek az, hogy van rajta egy úgynevezett Super Speed program, és korábban, amikor 2-3 óráig tartott egy-egy mosás, azt ezzel a programnak a segítségével leredukálhatjuk akár 1 órára is, így azt gondolom, hogy rengeteg időt és energiát spórolhatunk meg. Én már 16 éve dolgozom a divat szakmában, ezért akaratlanul is rengeteg ruhadalabom gyűlt össze. Ezek között vannak olyanok is, amik speciális tisztítást igényelnek. Az új technológiának köszönhetően ez is orvosolható. Ez egy úgynevezett EcoBubble technológia, ami azt jelenti, hogy buborék befújásával még több levegő kerül a mosógépbe, így sokkal kíméletesebben mossa az anyagokat, amellett, hogy a színüket sem roncsolja. Ez azért is különleges, mert 15 fok alatt mosható, és tudjuk, hogy így semmiféleképpen nem tesz kárt az anyagokban. Ebben a mosógépben van egy Smart Control technológia is, ami azt jelenti, hogy akár a mobiltelefonunkról egy alkalmazás segítségével lekövethetjük a mosógépünknek a működését. Így például én reggelente sokszor elfelejtem elindítani a mosógépet, mindenben van állítva, mindenben van téve a helyére, és ezt akár tudom később is elindítani, így például, ha az oviba menet jut eszembe az, hogy hoppá, mi lesz a mosással, hogyha hazaérek, akkor nem kell aggódnom, mivel rányomok a start gombra, és már el is indult a mosásom.